Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. A mai adásra különös érdeklődéssel készültem. Egy 6 milliárd dollár árbevételű, de 60 milliárd dollár értékű cég innovációiról fogunk beszélgetni. Ráadásul egy olyan üzleti területen, amely 10.500 milliárd dollárt vesz ki a vállalatok zsebéből évente, világszinten. A kibertámadások elleni küzdelemről van szó. Régi partnertől új vendéget hívtunk. Itt ül mellettem Csere István, a HRP értékesítés támogató rendszermérnöke. Köszöntünk a Digit Podcast stúdiójában. Köszönöm a meghívást, üdvözlöm a hallgatókat. Köszi, hogy eljöttél. István, a HRP-től már több vendégünk is volt. Meghallgattál ezek közül, az adások közül bármit? És mit gondolsz erről, amit mi itt az Olival csinálunk? Nem csak a HRP-s vendégeket hallgattam meg, hanem mondjuk a Fortinet Magyarországtól Fülöp Juditot, aki most már az ECS csapatban dolgozik nemzetközi szinteken, illetve Kis Zoltánt. A kollégáim közül Réti Zoltánnak a podcastját hallgattam meg, amiben ő szerepelt, illetve a Horváth Richárd kollégámot a mentési megoldások kapcsán, illetve Király Istvánt a szolgáltatási üzletágunk vezetőjét. És mit volt a véleményed, vagy mit éreztél? Mi jött át neked ezekből az adásokból? Kinek jó ez szerinted? Szerintem mindenkinek jó, akár a hallgatóknak, akár nekünk a piacnak is, mert például én is egy teljesen új perspektívát kaptam a szolgáltatási üzletágunkról, ami most indul, vagy akár a mentési megoldásokról a Ricsinek az előadásába, és nyilván a Réti Zoltán kollégám, akinek meg 30 éves IT tapasztalata van, tehát ő is tudott olyat mondani, amire odafigyeltem, úgyhogy ez akár nekem szakmailag is jó, de gondolom így, hogy ráadásul ti elég más aspektusból közelítitek meg ezeket a témákat, mint mi, akik napi szinten foglalkozunk ezzel, és emiatt mondjuk lehet az, hogy van egy szakmai csőlátásunk. Emiatt én úgy gondolom, hogy nagyon hasznos tud ez lenni a kívülállóknak, mert érthetővé teszi, megad egy másik perspektívát, és ad egy másik megvilágítást is. Én hálás vagyok, mert hogy nemrég voltunk közösen egy konferencián a Sectur Kecskeméten, ahol csak és kizárólag cybersecurity dolgok voltak, és én ezért érzem magam szerencsésnek, mert láthattam az előadásodat Fortinetből, és nekem nagyon-nagyon tetszett. És szeretném tőled azt megkérdezni, hogy ez a Fortinet számodra mikor jött az életedbe? Tehát, hogy mióta foglalkozol Fortinettel? Hát 13 évvel ezelőtt kezdődött ez. Egyébként a HRP-nél még van egy ilyen veterán kollégám, a Fenyvesi Tamás, idézőjelben veterán, mert van, aki nálunk is régebben csinálja, van, aki már 2006-ban foglalkozott vele. Nincsenek sokan, de ugye a Tamással, mi 13 éve foglalkozunk ezzel a területtel, az akkori disztribútornál kezdtünk el dolgozni, és tulajdonképpen messzebb is vitt ez a dolog, mert Fortinet, mert dolgoztunk integrátorcégeknél, Tamás is, én MSSP-nél is, egy ilyen nemzetközi MSSP-nél ilyen, ami tulajdonképpen lefordítsuk az olvasóknak, ez egy olyan szolgáltatás, aki biztonsági szolgáltatást nyújt különböző ügyfeleknek, Security as a Service, úgy tekintjük, és ebbe szereztem tapasztalatokat, aztán néhány éve megint ilyen a disztribúciós pályán mozgok. Te kiberbiztonsággal kelsz és fekszel, talán ezt így lehetne mondani, és hát ahogy beharangoztam, egy óriási értékű cégnek a termékeivel foglalkozol. Mesélj kérlek arról, hogy te mennyire tudod ezeket a egyre innovatívabb dolgokat így követni, és egyébként itt Magyarországon, magyar szakemberként milyen támogatást tudnak az ügyfeleid tőled igénybe venni ehhez? Értem. Hát elég nehéz követni a Fortinetnek a
magának ennek a gyártónak is a termékvonalát és a fejlesztéseit, mert egyrészt elég széles a portfóliója a Fortinetnek, tehát szerintem nincs is más biztonságtechnikai vendor, akinek ennyire széles lenne a portfóliója, és rettenetes ütemben fejlesztenek is a Fortinet folyamatosan, tehát egy borzalmas innovatív cég a jó értelembe véve, tehát nagyon folyamatosan fejlesztenek, nagyon sok szabadalmuk van, vagy már aktívan, vagy már függőben. Úgyhogy azt kell mondanom, hogy ezzel a Fortinettel, mint gyártóval, ha ezt komolyan akarja csinálni az ember, akkor ezzel tényleg együtt kell kelni, és együtt kell feküdni, úgyhogy én valamikor egy korábbi fázisában az életemben úgy döntöttem, hogy tulajdonképpen ez a cyber security lesz a hobbim is, és nyilvánvalóan így egyszerűbb az életem, hogy idézőjelben nekem nem járok el mondjuk, mint korábban zenéltem. Nekem most ilyen pillanatban nincs ilyen, ami elmondja a figyelmemet ettől, úgyhogy én Fortinettel kelek és fekszek. Úgyhogy, de kell is ahhoz, hogy tulajdonképpen naprakész legyek. Milyen támogatást nyújtunk, ez volt a kérdésnek a másik fele. Hát az én szerepköröm a HRP-nél, az tulajdonképpen ilyen pre-sales mérnök részben, ilyen értékesítés támogatói mérnökként dolgozok, úgyhogy segítjük a partnercégeket, disztribútorra szinten, ugye nekünk az elsődleges feladatunk a partnercégeknek a támogatása, esetlegesen rajtuk keresztül a végfelhasználók támogatása, tehát valamikor egy partnercégen keresztül mi egy végfelhasználóban vagyunk kapcsolatban. Tehát az ő segítésük, a koncepcióknak a kitalálása, együttgondolkodás, a nekik megfelelő megoldásnak a kiválasztása, a kereskedő kollégákkal olyan szinten együttműködni, hogy ez költséghatékony is tudjon lenni. Hát emellett, amikor vannak ilyen szabad perceink, akkor pedig különböző megoldásokat nézünk meg, és próbálunk ki, ami ilyen húsba vágó esetleg a piacnak, és vagy akár csak azért, mert tulajdonképpen a kollégáimról is elmondhatom, hogy nekik is ez egyik kedvtelésük, hogy security-vel foglalkoznak. Tehát megnézzünk megoldásokat, publikálunk ezzel kapcsolatban cikkeket, amikor úgy érezzük, hogy ez nem csak nekünk izgalmas, tehát nem egy ilyen öncélú valami, hanem ebből ők is, a piac is tud esetleg valamiféle következtetéseket, hasznos információkat levonni. Hát emellett ilyen evangelizátor szerepkörben is vagyunk, úgyhogy konferenciákra járunk, szervezünk is saját ilyen rendezvényeket, ahol a Fortinetet erősítjük és így promotáljuk. Úgyhogy igazából azt lehet mondani, hogy mivel a HRP alapvetően nyilvánvalóan egy kereskedő cég, ezért hárman vagyunk mérnökök a cégnél Fortinettel, akik foglalkozunk. Mind a hármunknak vannak pre-sales feladatai alapvetően, vagy ilyen értékesítés támogató feladatai, de emellett a FortiGate-ekkel kapcsolatban például a hivatalos level 1 támogatást is mi nyújtjuk, tehát van egy ilyen támogató, ilyen eladás utáni támogató szerepkörünk is, úgyhogy nagyjából ezekkel foglalkozunk. 2-3 kérdés azonnal felmerült. Igen. Az egyik, hogy hogyan lehet egy kicsit szétválasztani azt a termékpalettát, amiről szó van, tehát hogy milyen szegmensek vannak, tehát hogy lehet ezt jól elképzelni akkor, amikor vezetői fejjel kell gondolkoznom. Tehát tűzfalról beszélek, hálózati eszközről beszélek, a hálózati eszközön kívül nem tudom én AI vezérelt termékekről beszélek, vagy hogy ez az egyik. A másik, hogy azt mondtad, hogy publikáltok. Ezeket a publikációkat hol lehet elérni? A Fortinetnek, a HRP-nek van egy Fortinet dedikátor, talán ez a fortinet.hrp.hu, ha jól emlékszem, és ott vannak ezek a különböző technikai jellegű publikációk. A kérdésed első szakaszával kapcsolatban igény felől közelítjük meg ezt a dolgot, mit szeretne az ügyfél, mit szeretne megvalósítani, tehát ő például webszervereket akar védeni, akkor mi a web alkalmazás tűzfalat fogjuk megnézni, tehát mindig azt, ami a feladat orientáltan közelítjük meg ezeket a dolgokat, úgyhogy mire van szüksége az ügyfélnek. Mi nálatok a kisvállalat meg? Tehát ugye a hagyományos KKV Magyarországon ez mindig egy ilyen nagyon érdekes kérdés, hogy mitől, melyik az a méret, amitől a Fortinet biztosan jelen tud lenni? Ez egy kicsit nehéz kérdés az olyan szempontból, hogy Magyarországon nehéz ezt a kisvállalatot definiálni, és mégpedig azért, mert a
kisvállalat az például szerintem, és ez szubjektív, egy mentalitást képvisel. És teljesen lehetséges az, hogy egy hatalmas árbevételű cég 200 dolgozóval vagy 300 dolgozóval úgy működik, mint egy kisvállalat, és van neki mondjuk 2 informatikusa, akik a security mellett, a hálózat mellett, a végpontokig a desktop komputerektől kezdve a nyomtatókban tintapatront is ők cserélik. Most árbevétel alapján és az alkalmazottak száma alapján már nem feltétlenül KKV, de viszont működésére meg igen, tehát ez egyfajta mentalitás, miközben ilyen kis 20-30 fős, vagy akár annál kisebb fintech cégek meg például teljesen meg tudnak jelenni olyan elvárásokkal, amik ilyen enterprise jellegű elvárások. Úgyhogy nehéz ezt így megmondani. Én azt mondom, hogy a Fortinetnek elég nagy a portfóliója, tehát a kis eszközöktől a nagy eszközökig mindenre van valamilyen jellegű megoldás, úgyhogy én azt gondolom, hogy a teljes vertikumot így le tudjuk fedni egyébként. És hogy változott meg az elmúlt időszak így, hogy megjelent az AI? Most ezt cybersecurity-ben is kérdezem, nem csak úgy összességében. Hát igen, ez lényegében ez látszik, és ezről már ilyen különböző konferenciákon mi beszélgetünk is személyesen, hogy ennek van egy ilyen erős ilyen társadalomformáló hatása az AI megjelenésének, úgyhogy ez meg inkább ilyen filozófikus mélységekbe megy bele, és ebben nem is szeretnék belemenni, mert már KKV kapcsán is belementem olyan dolgokba, amik nem feltétlenül az én kompetenciáimmal vannak összefüggésben. Úgyhogy mindenképpen megváltoztatja. A security szempontból, ami jelentőség teljes, az az, hogy tulajdonképpen a kiberbűnözők azok az AI-t elkezdték használni arra, hogy támadásokat vagy ilyen tartalmakat generáljanak, ami segítségével könnyebben tudják alkalmazni ezeket a támadásokat, és csak ilyen triviális példát mondok, tehát régebben voltak ilyen úgynevezett ilyen security awareness tréningek, ilyen biztonságtudatossági tréningek, hogy honnan tudod kiszűrni például a phishing, az adathalász e-maileket. És hát amire figyelj oda, például ez volt az egyik tanács ilyen évekkel ezelőtt, hogy rossz helyesírás. És például az AI-jal ezt már rögtön kiküszöbölik, tehát akár egy ilyen large language modelles megközelítéssel újra fogalmaztatják az AI-jal az üzenetet, és akkor a hibát például már rögtön ki is szedik ezzel, de ennél azért jóval komplexebb ez a kérdéskör. Úgyhogy ez elég messzire vezet. Köszi. Mondtad, hogy nagyon innovatív cég a Fortinet, és erről eszembe jutott, hogy egyébként Szuszko Lacival is tavaly beszélgettünk, körülbelül egy évvel ezelőtt egy innovációról, erről a saséról, amit talán úgy lehetne fordítani, hogy biztonságos hozzáférésű szolgáltatások a határon, az edge a vége, azokon a pontokon, ami valahol az asztali számítógép és a hálózat között helyezkedik el. Na most ez akkor egy elég új dolognak számított, és akkor most fölmerült bennem, hogy akkor most már nagyjából látszik, hogy itthon ez hogyan tudott terjedni, vagy hogyan tud terjedni. Erről mesélsz esetleg egy kicsit? Igen, egy kicsit akkor a SASI témát azt kezdjük az elejéről, hogy mi is ez tulajdonképpen. Hát tulajdonképpen a Covid időszaka hozta el ezt a lezárások időszaka, egy egyébként régi koncepciót, amit néhány céggel is kezdett valamilyen szinten felépíteni, hogy az otthoni dolgozók azok tulajdonképpen akármilyen hálózaton keresztül csatlakoznak, esetleg, hogyha még nem is biztosított neki a cég eszközt, akkor akár a saját eszközével csatlakozik a vállalati hálózatra, és gyakorlatilag ezzel különböző támadási vektorokat tud magával hozni, vagy különböző problémákat, és egy globális szervezetben például, vagy egy több országban működő szervezetnél hogyan lehet ezt a dolgot biztonságossá tenni. A SASI-nak a koncepciója az, hogy vigyük fel a tűzfalakat a felhőbe, és helyezzük el ezt több lokáción, tehát aki mondjuk egy Brazíliában dolgozó emberke egy hozzá közeli úgynevezett ilyen point of presence-be, vagy ilyen jelenléti pontba, de tehát egy Brazíliában adatközpontban lévő tűzfalba csatlakozom be, és akkor az ő felhasználói élménye jobb lesz, és mindezt pedig tegyük úgy, hogy ehhez a tűzfalhoz is biztonságosan férünk hozzá, tehát vagy egy kliensprogramon keresztül, vagy csak bizonyos szolgáltatásokat használunk SVG, tehát ilyen webproxy jellegű szolgáltatás. Ez adta a nagy előnyét, hogy az ilyen földrajzilag elosztott vállalatoknak az alkalmazottai biztonságosan tudtak belépni a
az internetre, védettek voltak az eszközeik, nem voltak annak kitéve, vagy legalábbis csökkentve volt annak az esélye, hogy ő csatlakozik egy olyan wifi hálózathoz, amin keresztül őt megfertőzik, vagy esetleg kap egy fertőzött pendrive-ot, akkor a FortiClient, ha úgy van beállítva, akkor azt a fertőzött pendrive-ot is akár tudja ellenőrizni, vagy akár tiltani a használatát. Úgyhogy a szervezetek így meg tudták ebbe a home office-os időszakban, meg tudták a munkavállalóikat is, meg magukat is védeni. Úgyhogy nagyon sok gyártó indult el akkor ebbe az irányba. A Fortinet talán azért egyedi ebbe a megoldásba, mert ők saját maguk fejlesztettek mindent. Tehát a legtöbb cég, és nem bántani akarom a konkurenciát ezzel kapcsolatban, de úgy, tehát valamilyen vagy valakivel kollaborált, tehát például valamilyen hálózati gyártóval, mert ez a SASI technológiához például az SD van is illeszthető, úgyhogy más cégek felvásárlásokkal oldották ezt meg. Fortinet meg gyakorlatilag saját fejlesztést csinált ezzel kapcsolatban, azt mondta, hogy van nekünk egy nagyon jó tűzfalunk, aki már nem tudom mióta a Gartnerbe vezető helyünk van, rakjuk fel a felhőbe. Van nekünk egy nagyon jó kliensprogramunk, építsük ezt bele, legalábbis ennek a megfelelően átalakított változatát. Úgyhogy azt mondom, hogy ez egy sikeres házasítás volt, és a piac vissza is igazolt, mert tulajdonképpen a legutolsó Gartner jelentés szerint a FortiSASI megoldása az már a leader szegmensben van. Kiegészítem ezt a kérdést, mert hogy pont ezért kérdeztem, amit most mondtál, hogy ugye a Fortinet az egy vezető innovátor ebben a szakmában. Tehát az egész kiberbiztonság egy rettentő innovatív szakma, de azon belül is még ő a vezetők között van, aki a leginnovatívabb. És engem kifejezetten érdekel, hogy mit tudunk itt Magyarországon ügyfélként kezdeni egy ilyen innovatív termékkel. Mert sokszor van bennem az az érzés, amikor így járok a konferenciákon, és utána a kávészünetben hallgatom a beszélgetéseket, hogy nem sokat tudunk vele kezdeni, hanem legyintünk egyet, hogy hát mi még itt nem tartunk. Nem, Zoli? Hát akkor kiegészítem egy gondolattal. 2018-ban Magyarországon először egy majdnem 150 vállalatból álló cégcsoportnál nekem volt először lehetőségem ezt a projektet vezetni. És hogy pontosan... A végpontvédelmet? A teljes Fortinet végpontvédelmi tűzfal cserét, és mindent, ami ahhoz kellett, hogy ez működjön. És én arra emlékszem, hogy elképesztő mennyiségű időbe telt, mire a vezetőséget és a tulajdonosokat sikerült meggyőzni arról, hogy nem az ár a lényeg. Mert árban szinte mindenki ugyanazt hozta, de technológiában olyan finomságok voltak a Fortineten belül, most csinálok egy kis reklámot is, mert hogy van tapasztalat benne, ami azt gondolom, hogy ugye mikor is jött a Covid? 2020. És 2018-ban volt a projekt. És 2020 év végén, de 21-ben kaptam az ottani rendszermérnököktől egy köszönjük, hogy ezt erőltetted üzenetet, ami nekem azt gondolom, hogy mindenféleképpen nyugtázta azt, hogy ennek volt értelme. Tudniillik, egy vállalat működéséhez ez a kockázat alapú megközelítés elképesztően fontos. Ugyanakkor ebben a kockázat alapú megközelítésben az, hogy milyen innovációkat használsz, és ez fenntartható-e, az is ugyanolyan fontos. És én itt szeretném egy picit visszaadni a szót Istvánnak, csak megszólítottál ezzel a kérdéssel, hogy én azt gondolom, hogy a pre-saleseknek, rendszermérnököknek nagyon sokszor több az evangelizációs szerepe, mint egyébként amennyi munkát bele kéne ebbe tenni, mert egy ellenállást kell legyőzni azzal kapcsolatban, hogy megvédjük a saját vállalatot olykor saját maguktól is. Igen, ezzel abszolút egyet tudok érteni. Nyilván ennek az egyik oldalról van egy ilyen financiális megközelítése, hogy nyilván ez a biztonságba való befektetése, ez költségekkel jár, adott esetben leállásokkal járhat, ami megint csak pénzt jelent, úgyhogy képezni kell a meglévő munkaerőt arra, hogy tudják ezeket a megoldásokat használni. És egy kicsit itt most visszautalok rá, hogy tulajdonképpen valamelyik előadásodban mondtad, hogy
tulajdonképpen ez nem költség, hanem ez a jövőbe való befektetés és egy versenyelőny tulajdonképpen abban, hogy a biztonságba befektetünk, mert igazából akkor látszik meg az, hogy probléma van, amikor mondjuk nem a mi cégünk, most a fiktív cégről beszélünk, hanem mondjuk egy azonos iparágon dolgozó konkurenciánk egyszer csak kap egy ransomware támadást, és akkor látjuk azt, hogy mondjuk ő mit szenved el ezáltal, és akkor még idézőjelben akkor minket ez még nem érintett, de ez azért egy plastikus tud lenni, hogy 2 hétre leáll cég, és ez hány milliárd forint forgalom kiesést tud okozni. Úgyhogy egyébként az, hogy a magyar piacon van ellenállás, én azt vesztem észre az elmúlt években, hogy ez a külföldi cégekre is jellemző, úgyhogy ebben talán nem különbözünk. Az innovációk tekintetében érzek egy kicsit a magyar piacon egy olyan megközelítést, hogy egy kicsit lassabban reagálnak az innovációkra, nehezebben fogadják el, és egyébként ha megnézzük a gazdasági helyzetet, akkor talán ez érthető is, hogy Magyarországon kevés az olyan multicég, magyar jellegű multicég, aki van arra erőforrás, hogy kísérletezzen technológiákkal, amik esetleg nem fognak beválni. Mert ez is elképzelhető, hogy jön valamilyen fejlesztés, és akkor szinte az első pillanatban mindenki azt mondja, tételezzük fel az adott cégnél, hogy ez nagyon jó, ezt kipróbáljuk, és 1-2 éven belül változik a trend, és akkor az a megoldás már például teljesen érdektelenné válik. Tehát annyit látok, hogy akár financiális meg egyéb okokból a magyar cégek ilyen szempontból nem feltétlenül kockáztatnak, de ezt ilyen befektetői szempontból nézve, vagy tulajdonosi szemszögből nézve, ez részben érthető. Hát most erre egy picit, hogyha megengeditek. Van egy kérdésem, mert kicsit Fortinet, azért azt térjünk vissza. Neked melyik a kedvenc terméked a Fortinet palettáról? Mert mindenkinek van egy kedvencet, hát most ezt nem hiszem, hogy... Sok van egyébként, de talán ami közel áll a szívemhez, az egyik ez a FortiSASE, akkor az ilyen Identity and Access Management megoldása Forti Authenticator, illetve maga a FortiGate tűzfal, úgyhogy ezek talán azok, amikkel nagyon jóba vagyok. Jó. Most azért örülök neki, hogy magadtól mondtad ezt az autentikátor dolgot, mert szerintem ez hívjuk így, hogy digitális bizalom. Ugye itt az AI megjelenésével ez egyre jobban eltűnik a határ a között, hogy én vagyok, vagy a hologramon, vagy a lemásolt beszédem valamilyen módon felhasználva, és ebben elképesztően fontos lesz az a technológia, amit a Fortinet képvisel, hogy hogyan tudja autentikálni ténylegesen azt az egyént, vagy entitást, ezt is hívhatjuk most már így is. Ágenst, ugye, az ügynököt, aki egyébként dolgozik. És ebben milyen olyan újdonságok vannak, meg milyen fejlesztések vannak, amiről már beszélhetsz, és hogy tudjuk körvonalazni azt, amiről nem? Hát igen, tehát folyamatosan fejlesztik az megoldásait a Fortinet, és ezért nehéz is lekövetni. Én azt mondom, hogy ennek a Forti Authenticator megoldásnak egyébként, meg az összes Fortinet megoldásnak is van egy olyan fejlődési íve, hogy gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy ez a termék, ahhoz képest, ahogy én 13 éve megismertem a Forti Authenticator és a FortiGate is ilyen, folyamatosan adaptálódott a szakmai kihívásokhoz és a változásokhoz, úgyhogy mindig vannak új feature-ök, ha lehet így mondani. Tehát amikor megjelentek a különböző felhős ilyen címtárszolgáltatási megoldások, akkor az Authenticator például rögtön nyitott, hogy ezeket tudja proxizni, hozzáadja a saját funkcionalitását. A jelszó nélküli azonosítás, ez a FIDO megközelítés már évek óta a része ennek a dolognak, és tényleg folyamatosan fejlesztik, nagyon sok újdonság van. Kanyarodnék egyet, ha megengeditek, és egy olyan témáról is beszélnék, ami legalábbis a Fortinet körében nem nagyon került még itt nálunk szóba. Szuszko Lacival például egyáltalán nem került szóba. Mégpedig az operációs technológiák világa. Ugye
Minket sokan hallgatnak gyártócégek, iparral foglalkozó cégek, logisztikai vállalatok. És a compliance és minőségbiztosítás is bekapcsolódott ebbe, úgyhogy most szeretném számukra is érthetővé tenni ezt a dolgot, úgyhogy jó a kérdés, Laci, léci. Hát ott ugye egész más az informatika, az eszköztár és a feladatok is részben, mint mondjuk a fehér galléros munkahelyeknél, amiről az előbb beszélgettünk. Hogy csak egy példát mondjak, elég nehéz az otthoni munkavégzést elképzelni a gyártósor mellett. Nem tudom hazavinni olyan napi szinten. Na most, hogyan viszonyul a Fortinet az OT világához? A Fortinet a kezdetektől fogva, mint ez megjelent problémaként foglalkozott ezzel a megoldásban, részben úgy, hogy ilyen különböző ellenálló tűzfalakat, ellenálló megoldásokat, tehát ilyen környezeti hatásoknak ellenálló megoldásokat, tehát egy olajfúró toronyhoz ki lehessen telepíteni a tűzfalat, tehát folyamatosan szállított ilyen megoldásokat is készítette. Ezen kívül az ipari eszközök más protokollokkal kommunikálnak, mint az IT eszközök, tehát vannak ilyen OT-specifikus protokollok, Modbus, Profinet, stb., de egy jó pár van ebből, és szállított ilyen behatolásdetektáló, illetve alkalmazásfelügyeleti szignatúra csomagokat, amiket fejlesztettek a FortiGuard kutatólaborába, és tulajdonképpen azonnan, tehát az OT-specifikus támadásokat, illetve az alkalmazásokat így tudták ellenőrizni. Na most ez így arra biztosan jó, hogy az innovativitást jellemzi. De ezen a ponton szokott egy konferencián az előfordulni, hogy előveszi a telefont a döntéshozó, mert inkább e-maileket olvas. Megmondom miért. Azért, mert nem tudja összekötni egy iparvállalatnak a floor menedzsere, vagy akár az operatív igazgatója a napi szinten látott eszközöket, embereket és folyamatokat, ezt óvatosan mondom ki, mert az nem mindenhol egyértelmű, de talán azért a gyártó szektorban még inkább, azzal, amit most hall. Igen. Nehezen tudja összekötni. Az lenne a kérdésem, hogy OT-ben egy példaprojekten, vagy egy példaügyfélen keresztül el tudnád-e mondani, hogy sikerült felkelteni mondjuk a döntéshozó érdeklődését, vagy ha azt nem is, de mondjuk a megoldás bevezetése után hogy sikerült elismerést kapni az ügyféltől? Mi volt az az érték, amit hozzá tudtatok tenni, amit már ő is megértett, pedig nem ért ehhez az innovatív kiberbiztonsági cucchoz? Hát Réti Zolinak az múltkori podcast szerepléséhez nehéz ezzel kapcsolatban sok mindent hozzátennem. Aki feliratkozik a Digit podcastra, az rögtön látja is, hogy mik vannak, tehát itt abszolút támaszkodhatunk arra, hogy ha valakit ez tényleg érdekel, azt is meg fogja hallgatni, de azért kíváncsi lennék a te véleményedre, vagy a te nézőpontodra. El akarom dicsekedni, hogy néhány hónappal ezelőtt a HRP az Fortinet OT specialista disztribútor lett, úgyhogy ez 2024-ben nyílt ki ez a lehetőség a disztribútorok számára. Előtte a partnerek már specializálódhattak különböző témakörbe, és ez azt jelenti, hogy nekünk van 2 szakképzett Fortinetes OT mérnökünk, illetve a kereskedőink is letették a megfelelő vizsgákat és elvégezték a megfelelő tanfolyamokat, és ennek kapcsán egy demolabort is üzemeltetünk, és tulajdonképpen tudunk evangelizálni, meg tudunk tanácsokat adni olyan felhasználóknak, akár végfelhasználóknak, akár partnereknek, akik OT technológia iránt érdeklődnek, tehát a kiképzett munkaerő és a demo lehetőségek erre megvannak. OT technológiával tulajdonképpen annak a fő fókusza a biztonság, tehát az, hogy az eszközök meg az emberek, akik ezt üzemeltetik, a biztonságban legyenek, illetve a termelés folytonossága. Viszont a biztonság mint olyan nem fókusz. És ez addig nem is volt probléma, amíg tulajdonképpen nem került ez összekötésre az IT rendszerekre, és akkor már amikor például egy távoli hozzáférést kellett adni egy gyártónak azért, hogy ő hozzá tudjon férni a rendszereihez, akkor már tulajdonképpen ezt az OT rendszereket kinyitottuk az IT világ felé, és onnantól kezdve viszont védeni kellett ezeket az eszközöket, akár, ahogy a Zoli múltkor elmondta, szegmentációval, akár különböző egyéb hálózati vagy biztonsági technikákkal. Úgyhogy én azt mondom, hogy érdemes nézni egyébként a híreket, mert nagyon sok ilyen operációs technológiában való visszaélés van, és tehát volt múltkor egy ilyen
talán orosz származású hacker csapat, aki igazából hobbiból különböző ilyen intelligens klímákat, meg ilyen vezérlőrendszereket támadott, és ezeket nyilvánosságra is hozta. Úgyhogy ezek a rendszerek alapvetően támadhatóak, hogyha és megfelelő eszközkészlettel ezeket. Tehát, ha jól értem, még csak nem is a gyártósori informatika volt ott a célpont, hanem a gyártósort, vagy a bármilyen ipari eszköztárat körülvevő környezet, az ingatlan, ha szabad így mondanom, eszköztárát tudták. Hát, ha megengeditek, akkor hozok én is egy példát, jó? Az, hogy nem tudnak kiszolgálni a benzinkúton, technológiailag egy elég nagy probléma minden cégnek, aki ezzel foglalkozik. Colonial Pipeline. Bocsánat, a hallgatók kedvéért, jól értem, akkor a benzinkúton a kútoszlop, a töltőrészek, nem tudom még micsoda, az OT-nek számít. Az is OT-nek számít, mint ahogy mondjuk a finomítóban a szivattyú, ami egyébként bepumpálja oda a bármilyen nyersanyagot. És alapjában véve ők rájöttek arra, hogy bizonyos védelmi szint fölött nem tudnak bejutni, nem is erre törekedtek, de a körülötte lévő beszállítókat, azokat megtámadták, aminek a végeredménye az volt, és egy nagyon egyszerű történet derült ki a végén, hogy ugye a Caminos céget, aki vitte technikailag, őt lehetetlenítették el, aminek a végeredménye az volt, hogy le kellett zárni a kutakat, mert nem tudták kiszolgálni azt a megfelelő. Tehát én ezzel azt szeretném mondani és alátámasztani, hogy akkor, amikor ilyen dolgokról beszélünk, kedves hallgatók, hallhatnak mostanában NIS 2-ről, meg Doráról. Ebből a NIS 2 az érdekes, mert kritikus infrastruktúra, de ezt ne úgy képzeljük el, hogy kritikus infrastruktúra, mert Pakson van, hanem úgy is képzeljük még el, hogy a saját cégünkben lévő, mondjuk kamionos kollega is lehet egy kritikus infrastruktúra része, mert ő viszi azt a alkatrészt, azt a típusú nyersanyagot, ami ahhoz kell, hogy ez az egész működjön. Tehát, hogyha én a kamionnak a fedélzeti rendszerét kezdem el rögzíteni, ebből is van most egy nagyon érdekes utópia, ami már így elkezdett megvalósulni, hogy azok az autógyártó cégek, akik a fedélzeti elektronikát gyártják, eddig nem nagyon fókuszáltak oda arra, hogy az autómnak a cybersecurity védelme azért megfelelő legyen. De azért gondoljuk végig, hogy beülünk az autóba. Az autóm csatlakozik a telefonomhoz, és a telefonomon minimum használja a Wi-Fi-t, és használja a Bluetooth-t ahhoz, hogy ezt a kapcsolatot létre tudja hozni. A célpont az autómhoz tartozó hozzáférés, ami egyébként, mivel van benne segélyhívó, le tud hallgatni, mivel van benne kamera, ezért föl tud venni, és egyébként a hozzátartozó GPS-ben pontos pozíciókat tudok arra, hogy merre járok. Tehát ez a cybersecurity védelem, akkor, amikor Fortinetről, és itt egy kicsit majd visszaadom ezzel az innovációról a gondolatot, hogy amikor Fortinetről beszélünk, akkor azt is végig kell gondolnunk, hogy az a mobil eszköz, amit én beteszek az autóba, az hogyan kapcsolódik az autóhoz, és az autóban lévő mobileszközön védelmét például a Fortinet el tudja látni. Igen, van egy ilyen eszközünk, ami tulajdonképpen ilyen Forti Extender Vehicle névre hallgat, ami tulajdonképpen egy autóba helyezhető tűzfal, de emellett még akár egy ilyen közösségi Wi-Fi-t is tud szolgáltatni adott esetben, ezt tovább gondolva a közlekedőknek, úgyhogy igen, van egy ilyen megoldásunk. Visszatérve a kérdésedre, azzal kapcsolatban az előző részére, hogy hogyan tudnánk felnyitani a különböző döntéshozóknak a szemét. Tulajdonképpen azon kell elgondolkozni bárki, aki olyan technológiát használ, aminek bármilyen hatása van a fizikai világra. Hogyha azt a gépet, amin dolgozik, valaki átveszi az irányítást, és mondjuk egy olyan utasítást ad neki, hogy te ne ezt csináld, hanem csináld azt, akkor egy hűtőházba akár meg lehet fagyasztani embereket, ezzel a dologgal a vízszolgáltatást meg lehet akár nehezíteni, hiúsítani, vagy egy autó összeszerelő üzembe például most hirtelen, amire asszociálok, ahol ilyen robotkarok előfordulnak, a robotkar egy másféle mozgást végez, és akkor gyakorlatilag a munkást
megsebesíti, sérülést okoz neki. Tehát ilyenekre lehet számolni. Vagy akár a közlekedésben ilyen skifi filmekben volt ilyen a 90-es években, amire emlékszem, hogy például a közlekedési lámpáknak a jelzéseit átállítani. Vasútnál például szintén katasztrófákat tud ez okozni. Úgyhogy, de mivel az általában az ilyen security jelenlétek, előadások azok mindig a riogatásról is szólnak, és én ezt az riogatást néha szeretem általában kerülni, úgyhogy most ebből a riogató szerepkörből visszajövök. Tehát gondoljuk el azt, hogy leáll a gyártósorunk valami kibertámadás miatt. Az mekkora veszteséget fog nekünk okozni, ha ezt nem védjük, és akkor így igazából visszakapcsolódnék Zolinak arra az előadásra, hogy tulajdonképpen ha én védem ezeket a megoldásaimat, akkor versenyelőnyöm van. Abszolút, és nem tudom hány adással ezelőtt, de szerintem elég régen volt, hogy megmerem kockáztatni újra, hogy megjegyzem azt, hogy ez pont úgy működik, mint a riasztó a lakáson. De először azt a céget fogják megpróbálni, még a random hackerek is, akik nem célzottan valakit keresnek, megtámadni, ahol nincs megfelelő védelem. Mert ott a legkönnyebb. Nyilván, hogyha már meg kéne birkózni egy komplexebb technológiával, akkor ott már kisebb a siker esélye. Tehát ezt szerintem lakókörnyezeti tapasztalatból mindenki tudja a riasztónak a riasztó hatását. Viszont itt meg kell állnunk. Legutoljára az STFH adásban mondtuk ugyanezt el. Ezt a riasztós analógiát. Csak azt, hogy tegyük bele a virtuális térbe, ahol AI robotok nézik meg folyamatosan napi 24 órában, hogy kinek van ilyen lakása. Így. Álljunk meg egy pillanatra ismét, ahogy minden adásban, és legyünk egy picit emberek is, ne csak szakemberek. Azt a kérdést tenném fel neked, amit ki tudja hány adással ezelőtt Kovásznai Ádámnak, a BUPA vezetőjének tettünk fel, hogy melyik a kedvenc évszakod és miért? Hát nekem talán a tél, és igazából azt nem mondhatom, hogy az egy ilyen unatkozós időszak, mert a kereskedelemben nyilván ez a téli szezon a legerősebb, de igazából egy el lehet vonulni a meleg szobába, és ott lehet gondolkozni, esetleg tesztelgetni, laborozgatni, kitalálni feladatokat, kitalálni különböző megoldásokat, amiket működhetnek, és ezen tulajdonképpen molyolni, hogy ezt a kifejezést használjam. Én ezért szeretem a telet. Tehát neked a tél a megújulást jelenti. Igen. Zoli? Nem tudom. Mindegyiket szeretem. De az van, hogy nincs igazából különbség a között, hogy milyen évszakban vagyok, hogyha jól érzem magam a bőrömben. Hőmérsékletileg a tél, illetve az ősz-tél, az hőmérsékletileg inkább közelebb áll hozzám, de hát a nyár meg arról szól, hogy ki lehet menni mindenhol. Igen, ez se rossz. Laci? A határokon túl is. Nekem az ősz ez egyértelmű. Azt hiszem, hogy az Ádámos adásban is ezt ecseteltem, a színek és a formák és a nem túl meleg, de azért még napsütéses időszakok miatt szeretem nagyon. Valóban minden évszakban tudom jól érezni magam, tehát hogy nem is erről szólt talán a kérdés. A télből még egyet említsek, hogy újat is mondjak. A csípős, napos, hideg téli időt azért szeretem, amikor úgy harapni lehet a levegőt, meg úgy lehet egy kabátban is fázni, mert az úgy felfrissít. Engem az feltölt olyan szempontból, hogy éberré, meg élénkebbé válik a gondolkodásom tőle. Nyáron meg pont fordítva szokott lenni, kicsit elszalad a ló a hőmérséklettel, akkor én elkezdek bágyattan próbálkozni, figyelni. Jó, hát köszi. Menjünk is tovább, mert az idő is ezt teszi. Mi Zolival egyetemi életet is élünk. Ez is egy személyes szál, csak ez már szakmai, a Miskolci Egyetemen, az Óbudain, és még néha itt-ott. Ezért mindig örülünk, amikor szóba kerülhet a képzés meg az edukáció. És ugye az előbb az OT témánál is említetted, hogy vannak képzéseitek, sőt a legelején is említetted, hogy van ez a fortinet.hrp.hu, ahol mindenféle tudáshoz hozzá lehet jutni. Működtettek egy úgynevezett Authorized Training Centert, röviden ATC-t, egy ilyen hiteles képzőközpontot. Mit kell tudni erről?
kiknek szól, milyen palettán és milyen mélységben nyújtotok benne képzéseket. Te oktatsz-e? És kell tudni angolul. Jelen pillanatban én nem oktatok, úgyhogy ahhoz ebben majd mondom később, tehát én a kérdés első felére válaszolnék, tehát ez a Fortinet által akkreditált ilyen oktató központ vagyunk, úgyhogy az itt elérhető a Fortinet tanfolyamoknak egy széles palettája, jellemzően azok, ahol az oktatóknak, ami nálunk most Fenyvesi Tamás az egyik tréner, illetve Keresztesi Tibor külsős munkatársa, másik tréner, tehát az ő kompetenciájukkal összefüggő tanfolyamokat tudnak tartani, ami elég széles kört lefed a FortiGate tűzfalak, FortiManager, központi management, FortiAnalyzer, FortiClient, EMS végpontvédelem, tehát elég sokféle dolgot le tudunk ezzel fedni, és tulajdonképpen ahhoz, hogy meg tudjunk felelni a Fortinet ilyen elvárásainak, ez meg kell, hogy legyen a megfelelő infrastruktúra, kell, hogy legyenek a megfelelő képzettségű mérnökök. Ezeket a mérnök kollégákat a Fortinet vizsgáztatja, és mindkét kollega mondta, hogy nagyon komoly kritériumrendszernek kellett megfelelniük ahhoz, hogy ők megkapják ezt a badge-et, és kaptak nagyon húsba vágó, nagyon mély szakmai kérdéseket, amiknek ők megfeleltek, és a kérdésedre válaszolva azon visszacsatlakoztatva, én korábbi életemben rendszeresen oktattam, és ez most is terve van. Az a helyzet, hogy nem túl, bár 13 évben foglalkozom a Fortinet megoldásaival, a HRP-nél fél éve vagyok, úgyhogy én még ezen a tréner képzésen nem vagyok túl, úgyhogy ez a közeli jövőbe szerepel, és akkor várhatóan én is beszállok a trénerek közé. Amit tudni kell, hogy az oktatás, visszatérve a kérdéshez, hogy az oktatás az magyar nyelven folyhat, de folyhat angolul is, ha esetleg olyan igény van. Alapvetően a magyar piacra fókuszálunk, és magyar nyelven folyik. Az ezáltal letehető vizsgák viszont hasonlóan a többi gyártóhoz angol nyelvűek, tehát vizsgázni már angol nyelven kell, és azért időnként szembe jönnek olyan kérdések, amik a vizsgákon, ahol egy kicsit az angol nyelvtannal trükköznek a kérdés feltevői, tehát érdemes egy középszintű angol tudással, vagy legalábbis egy erős alapszintű angol tudással megközelíteni magát a vizsgát. A tanfolyamot nem feltétlenül, de egyébként a különböző oktatásokon azért vannak minden egyes szekció végén olyan kvízkérdések, amik ha nem is az exakt vizsgakérdések lesznek, mert általában azokat nem teszik így egyik gyártó se az ilyen különböző tananyagjaiba, de vannak ilyen kvízkérdések, ahol legalább a logikát lehet látni azt, hogy milyen kérdések lehetnek például félrevezetőek a nyelvtan miatt, tehát ilyenbe tud segítséget nyújtani. Egyébként az, hogy ilyen vizsgaközpont vagyunk, egyébként a HRP az egyetlen és az első, aki ezt csinálja a Fortinet vonatkozásában. Szóval ezekkel a hivatalos tanfolyamokkal még különböző ilyen ISC pontokat is lehet szerezni, és a vizsgákkal is például, ami például egy CISSP képesítés fenntartásához hasznos tud lenni. És bocsánat, egy nagyon fontos kiegészítést szeretnék ezzel mondani, hogy a NIS 2-höz tartozó IT-biztonsági felelősök képzése is változott az elmúlt időszakban, és ezt érdemes összehangolni azzal, hogy például egy CISSP milyen végzettségeket honnan tud beszerezni. Itt már össze lehet kapcsolni egy ilyen végzés, vagy végzettséget magával a Fortinet oktatással. Ez egy nagyon-nagyon fontos terület, és az oktatás is körülötte egy nagyon változó területre, vagy az oktatás ahhoz, hogy valaki IT-biztonsági felelős legyen, a kritériumoknak meg kell, hogy feleljen, tehát változott, erre oda kell figyelni. Igen, azt azért bízom benne, hogy a hallgatóink 99%-a nem tőlünk hallja először, hogy nem csak a kíváncsiaknak szólnak ezek az oktatóközpontok, hanem ennek nagyon komoly felelősségi körökhöz tartozó vonatkozásai vannak. Igen, és kinek szólhat ez? Ez is felmerült kérdésként. Mindenkinek szólhat, tehát szólhatnak a partnereknek, a végfelhasználóknak, úgyhogy tulajdonképpen ebbe a rendszerbe a training.fortinet.com-on bárki becsatlakozhat, úgyhogy ott a tananyagokat például az ilyen PDF formátumban le tudják tölteni. Nyilván mi ezzel a tanfolyamokkal, ilyen laborokkal, meg egyéb dolgokkal hozzá tudjuk őket segíteni, hogy egy gyakorlati tudást kapjanak.
Pazar. A végére mégis hagytam egy olyan kérdést, ami lehet, hogy még ennél is szombasabb témakör. Egy gyártó sem úszta meg, hogy az Emmi kapcsán ugye új terméket vagy szolgáltatást fejleszten, és az Oli bevezető kérdése után egy nagyon konkrét termék kapcsán is fölmerültek bennem kérdések. Itt nem olyan régi sztori, hogy kijött egy Forti AI nevű megoldás, és ilyenkor mindig fölmerül bennem először rögtön az, hogy akkor a többi az már nem AI, csak akkor a többit majd kivezetik, vagy hogy lesz ez. Másrészt meg, hogy jó, akkor nézzük meg konkrétan ezt a Forti AI-t, hogy akkor ez most mitől mert az artificial azt értem, de hogy vajon mennyire intelligens, szerinted tényleg mi az, amitől ezt mondjuk így méltónak lehet nevezni a nevéhez, illetve miben más mondjuk, mint a többi gyártó megoldása, aki nem kerül be a leader szegmensbe, a vezető szegmensbe a Gartnernél. Értem, tehát, hogy a mesterséges intelligencia valóban intelligens, ez egy filozófikus kérdés. Bocsánat, engem tényleg csak a gyakorlati része nyilván, de nem akarom elvinni abba az irányba, ami egyikünknek se olyan komfortos szerintem. Értem, csak van egy jó sztorim, vagy jó mondásom, hogy igazából nekem az a mesterséges intelligencia, aki csinál egy robotot, amit elküld a múltba, hogy megölje a potenciális ellenfelének az anyját még a születése előtt, és mindezt kitalálja, majd megvalósítja hozzá a robotot, megvalósítja hozzá az időgépet, és meg végigviszi a folyamatot. Tehát nyilván ez egy 80-as évekbeli megközelítés a Terminátor című filmből, tehát nyilvánvalóan hála jó Istennek az MI vagy AI az nem ebbe az irányba halad. Úgyhogy ezt a Forti AI, ez tulajdonképpen a Fortinetnél egy ilyen megoldáshalmaz, ami ilyen 3 fő pilléren nyugszik, hogy a védelem, tehát a Fortinet AI-t, machine learning technológiákat alkalmaz arra, hogy fejlessze a különböző szignatúráikat, a különböző védelmi csomagjaikat. A Fortinetről ugye elmondható, hogy tulajdonképpen nagyon kevés gyártók egyike, aki az innovációt azt elsődlegesen házon belül tartja, úgyhogy vannak egy ilyen kutatólabor, a FortiGuard Labs, ahol több száz fejlesztő mellett az AI támogatja a munkájukat, és mivel a Fortinet egyébként egy olyan gyártó is, aki az IDC szerint a legtöbb security eszközt szállítja le a világon, azért ezek az eszközök ilyen szenzorként is, tehát egy ilyen hatalmas mennyiségű szenzorokról beszélünk, ami adott esetben információt szolgáltat a FortiGuard Labsnek, és egy nagyon nagy mennyiségű mintát halmaza van a FortiGuard Labsnek, amit már emberi kapacitással feldolgozni se lehetne, tehát ezt adja hozzá a védelemhez például a Fortinet, illetve ennél sokkal többet is, de ez tényleg messzire vezetne. Van a Forti AI Assist, amikor megjelent ugye a ChatGPT 2022-ben nyilvánosan, akkor történt egy nagy robbanás ebben a körben, tehát egy hatalmas hype vette körül, és a Fortinet is akkor nagyon gyorsan kijött egy ilyen generatív AI asszisztens megoldásával, amit különböző termékeibe bele tudott ültetni, központi menedzsment, logelemzés, SOAR termékekbe, és ezzel lényegesen tudta egyszerűsíteni az egyébként is munkaerőhiánnyal küzdködő ilyen SOC elemzőknek a munkáját, tehát tudta őket segíteni, támogatni. A következő ilyen pillér egyébként pedig a különböző large language modelleket használó cégeknek a védelme, tehát hogy ezről az oldalról ne érhesse őket támadás, akár adatszivárgás tekintetében, akár valami más jellegű dolog tekintetében. Egyébként meg, ha technológiai szinten nézzük, akkor annyiban mégis összehasonlítható például a mesterséges intelligencia az emberi intelligenciával, hogy van egy ilyen Forti NDR nevezetű termék, ami Network Detection and Response, tehát egy ilyen hálózati jellemző, illetve válaszadó szoftver, ha ilyen csúnyán fordíthatom, ami tulajdonképpen egy olyan technológián alapul, ami a Neural Networks-nek hívják, tehát egy az emberi agyat modellező hálózatokat használ, és ezáltal például az ilyen gépi feldolgozásnak a machine learning elemzések, ezek nagyon hatékonyan tudnak működni, és gyorsan. Szerintem ennyi elég lesz belőlünk. A hallgatókra rábízhatjuk a többit, és köszönöm szépen, István, hogy itt voltál. Köszönöm szépen a lehetőséget. Köszi, hogy itt voltál. Iratkozzatok fel a Digit Podcast csatornára.